Hellosztok, Avenger 23 vagyok, vagy Avenger 23, kinek ahogy tetszik. Ezt a házat egy versenyre készítettem, amit Sirius hirdetett. Az elmúlt napokban kezdtem el tervezni, kigondolni, hogy hogyan is legyen. Annyit elmondanék róla egyelőre, hogy modern stílusba próbáltam építeni, nem redstone-oztam annyira, mivel én ebben vagyok olyan nagy zseni. Nekem ez annyira nem megy, csak 2 kaput tettem bele. Hát nézzük is meg. Ez a kapu, ez, hát látjátok, ez elég jól működik, így. T-flip-flopos, arra van elvezetve a gombhoz a jel, és itt van ugye a piszton, maga a pisztonok. A felső soron mindegyiken 4 késés van, alul meg ugyanúgy, ahogy Sirius mutatta a pisztonos lift videójába, csak ez ugye kettő pisztonos. Na, ez a garázskapu már nehezebb volt, mivel, amint mondtam, nem vagyok olyan jó redstone-os, és hát igen, az ajtó mellé került a gomb, és hát látjátok. Szóval tettem rá még egy gombot, és így már működik. A bezárás jó, csak a kinyitás nem. Igen, és itt megint ajtó mellé került a gomb. Na, nézzük is meg a redstone szerkezetet. Na. Azért itt már bonyolultabb az elvezetés. Erre megy el a gombhoz. Itt újra kellett időzíteni, mert egyszerűen nem ment a bezáródás, és elég sokat bajlottam vele, de hát így jött ki, hogy 2 gombosra. Sajnos. Menjünk is ki. És akkor bemutatom a házat az elejéről. Na most mi történt? Elakadt talán valahol. Na mindegy. Ja nem, jól működött. Akkor jó. Így. És erre van ugye a bejárat. Itt ez a gomb, ez csengő akar lenni, igaz, hogy nincsen hangja, de úgy néz ki. Ezek a botlódróthorgok, fogasok, a fogast akartak szemléltetni. Ez itt egy kamra, nem nagy szám. Na, itt van az első nagyobb helyiség, a szoba. Az ott egy tévé. Van itt sauna, hát ez nem tudom, hogy jutott eszembe, de hát megcsináltam. Tettem be egy redstone fákját, és így látszik, hogy így hangulatos fénye van, mintha meleg lenne. Talán, nem tudom. Itt egy szekrény, meg polc, ugye. Na, abból a szobából nyílik ez a fürdőszoba, ahol van egy mosdó, egy kád, és egy WC. Ez se olyan nagy szám szerintem. Itt a szobával majdnem szembe van egy konyha. Pisztonokból csináltam pultot. Ez itt egy sütő. Itt van fönn a csapóajtól sütőlapokat akartam szemléltetni, és a hangdoboz pedig légelszívót akar jelképezni. Itt azért tettem sticky pisztont, mert hát a ragacs talán szalvétának látszik rajta. Itt van egy, nem is tudom, hogy mondjam, tévés vagy filmes részleg, ahol van itt házi mozi, ezek a hangfalak, ezek pedig úgy szintén. Itt az étkező. Szerintem elég jól sikerült ez az alsó rész. Na mindegy. Itt a
téli kert. Logikusan azoknak a növényeknek, amik nem bírják a hideget. Nem is ragoznám ezt tovább, menjünk ki az udvarra. Itt van egy ilyen kis kiülőrész a ház mellett. Itt van a medence, ahogy látjátok 2 blokk mély. És ide csináltam egy ilyen kis pavilont, vagy úgy szintén kiülőt, nem tudom, hogy mondjam. Biztos asztalokkal, könyvespolcokkal, ahol itt el lehet pihenni, olvasgatni. Nyáron, este már nem olyan nagy melegben. Ezek a fáklyák ilyen kis fényérzékelő lámpákat akartak jelképezni, amik ugye csak este kapcsolnak be. Ezt arra alapoztam, hogy nappal úgyse látszik a fényük, szóval ezt úgy meg lehet oldani. Na, akkor ez ugye az emelet. Itt van egy szobánk, ide már nem tettem tévét, mert úgy gondoltam, hogy nek már így is van belőle elég. Úgyhogy csak könyves polcok, meg asztal és szék került ide. Ide minden is nyílik egy fürdőszoba, zuhanyzóval és egy mosdóval. Ezt nem cifráztam annyira túl a kis hely miatt. És egy nagyobb terasz, vagy erkély. Innen ki lehet látni az udvar oldalára, innen pedig hátulra. Itt próbáltam tenni gerendázatot, szerintem azért elég jól szimbolizálja a kerítés. Ja, amúgy a hangom miatt elnézést kérek, allergiás meg és nagyon kijött rajtam. Na, menjünk is akkor tovább. Ez itt az épületben a legnagyobb fürdőszoba. Ugyanúgy kád, WC, mosdó, és tettem be itt boilert és egy mosógépet. Itt egy gardrób található, szekrényekkel, polcokkal és fogassal. Ez csak ennyi lenne, és itt van a házban a legnagyobb szoba, úgy szintén egy tévével, ágyakkal, elnézést. Próbáltam növényekkel díszíteni, asztal, meg ugye szekrény, és még képekkel próbáltam még díszíteni. Innen úgy szintén ki lehet látni hátra, hát nem akartam az egész falat beüvegezni, így csak körülbelül a felét, vagy 1/3 talán. És szerintem egész jól sikerült. Hát ennyi lenne a ház. Mielőtt végig gondoltam a videó előtt, hosszabbnak tűnt, de hát szerintem jó lett, döntsétek el ti. Lájkoljátok a YouTube csatornát, iratkozzatok fel, figyeljétek a Facebookon az Overmedia oldalát, ha tetszett a videó, lájkoljátok, mert ki fogom posztolni a versenyre. Köszönöm szépen a figyelmet, ez a videó ennyi volt. Hellóztok!